István a nagy papucs tolvaj. A nagy papucs tolvaj ilyen nagy ravaszul mélyen alszik, így átszázza magát, ezért ő rá senki nem gyanakszik. Mint csecsemő a bölcsőben, horkolász kosarában, hogy is lehetne ő tolvaj, így képes az ő korában? Hisz a foga is egy tejfog, lába is rövid, gyenge, össze-vissza lúg feje, mozgása ügyetlenke. Ilyen ő, az én kis kutyám, ártatlanság élő szobra. Papucs tolvaj, ugyan kéhen, rá se néz a papucsokra. Akkor ki járt bent a házban, akkor ki járt kint a kertben. Töprengtem, csupasz talpal, papucsomat keresgettem. Az ágy alatt kotorászok, de hiába, nincs ott semmi, pedig este oda tettem, tehát mindnek ott kell lenni. S mi van, ha tüdőgyulladást kapok, vagy isiászt, vagy reumát? Az ajtóból vigyorogva hallgatja a morgós tunát. Gyanakodva nézem, gyanú lassan-lassan az égig ér. Ő kirohan, én utána, és a kert mint egy csatatér. Telisteli papucsokkal, itt egy fél pár, ott a párja. Téli-nyári keveredve, mintha szellem táncot járna. Rám néz, gyere, játszunk morgós, az örömöt ingyen adják. Így van, szólok, papucs helyett kapsz azért egy pöttyös labdát. Thank you.